Kovásznán vagyunk, tulajdonképpen a neve is rejtély, mert egyes feltételezések szerint a szláv eredetű kvasz szóból eredne, amit a szlávok nyelvén savanyút jelent. Itt pedig mi a savanyú? Az ásványvíz, amit savanyú víznek is nevezik. Ezt az egész központi parkot kis családi házak vették körül, ahol kiadószobák voltak a fürdővendégek számára, amit a diktatúra első éveiben úgymond modernizálták a város, lebontották az összes épületeket, és így beszekték, körülvették, hol a gyógyszárokkal, hol pedig ilyen szociál típusú tömbházlakásokkal. 3 nagyon fontos gyógyszállót látunk, az Őzike, mellette a Szarvas, és a harmadik pedig a Kovászna, a város nevét viselő gyógyszálló. Mindeniknek külön ásványvizes meleg fürdője van, és emellett pedig egy iker hatalmas mofettája. A mofetta egy száraz vagy félig nedves széndioxidos gázfürdő, aminek azért van gyógyhatása, mert a kapilláris ereket a bőr pólusán behatoló széndioxid kitágítja, meggyorsul a vérkeringés. És ahol a vérkeringés gyorsabb, ott elmúlik a fájdalom. A kovásznai Pokolsár nevezetű mélyről a lávakürtő feltörő ásványvizek feloldották az útjukban lévő különböző rétegeket, abból egy sötét, szürke, iszapos vizet képeztek, így jön a felszínre itt ebben az épületben. Hátam mögött ez a fából épített, hosszú, rusztikusnak mondható épület a régi kovásznai Pokolsár fürdőnek a partján állt, ahol öltöztek és vetkeztek az ide érkező betegek. Restauráltatta a város, és szimbólumként szerepel itt, és egyébként bent, itt most kezem irányában van a központi csorgó, ahol tulajdonképpen 2 furtkútból jön ki az ásványvíz. Erdélyben a legjellegzetesebb ásványvíz, savanyú vízforrásoknak általában női nevet adott a székelység mindenütt. Így lett Mária víz a Málnás fürdői, így lett Lenke és Matild nevű víz Bodokon, és hát valószínű, hogy így a Kati forrás is. A kovásznai tündérvölgynek az alsó részén, ahol egy kicsi sima rész van, ez a Kopac-hegynek a lábánál van. Ez azért érdekes, mert itt akárhol lefúrtak, többek között a horgászpatak mellett mindenütt gyógyvizet találtak, mégpedig olyan gyógyvizet, amelyiknek igen gazdag széndioxid tartalma is volt. Ezért telepítették ide a mofettát, ami tulajdonképpen Európa legnagyobb mofettája. A nép benépesítette itt a környéki hegyeket, de a vártetőre helyezte el
Tündér Ilona várát. A látterébe van az egész környék ennek a hegynek, és ezen mutatták ki Tündér Ilona várát, ami kiderült, hogy egy 3 lépcsős, a dákok idejében, Decebál idejében épült vár volt. A nép nevezte el egy mondáról, amelyik arról szól, hogy a gyönyörű szép várban fönt tündérek laktak. A Magyarország és a Román Királyság határán kijelölték a két ország határát. Román Királyságnak az volt az óhaja, hogy addig tartozzon ez a terület Magyarországhoz, ameddig az egyéni tulajdonjog magyar emberhez tartozik. Tehát ezekhez a falvakhoz, Osdolához, Gelencéhez, stb. És ezeken a helyeken úgynevezett kommandó parancsnokságot, őrségeket állítottak föl, és ebből kapta a település is a kommandó nevet. Egyébként Mikes Benedek kezdeményezésére egy részvénytársaságot alakítottak, a Gyulafelvi részvénytársaságot. Azok, amikor kitermelték a környék erdőit, akkor fennebb jöttek, és ott, ahol most kommandó van, egy második nagyon fontos kitermelő hely alakult ki. A részvénytársaság kiépített egy 765-ös nyomtávolságú ipari vasúti hálózatot, amely Kovásznáról indult. Az egyik ága a Lakóca hegyvonulatán keresztül bement a Kisbaszkának a völgyébe, és onnan a Román Királyság területére, Nöruzsára, ott volt ennek az iparvágánynak az egyik romániai végpontja, a másik szárnya pedig kommandóról az most odavezető országút mellett jött egészen a Kopachegy tetejéig. Ott látszik egy sor sötét fenyő, ott jött végig az iparvasút a Kopachegy tetejére, és akkor ennek a vonalán kiépítették a kor egyik legkiválóbb építményét, a Kovászna kommandói siklót. Tulajdonképpen ez a sikló környezetkímélő volt. A két pályatest a sikló közepén megduplázódott, eresztették le a sikló tetejéről a fával megrakott nehéz rakományokat, platformákat, a sikló közepénél pedig jött fel az üres, a kettő kicserélte egymást, az üres ment fel a sikló tetejére, a másik leérkezett az aljához. Tehát tulajdonképpen nem használt semmilyen energiát. A lefelé eresztett, trollival lefelé eresztett rakomány súlya saját magától ingyen felhúzta az üres platformákat a sikló tetejére.